Hello, Andi vagyok. Ebben a videósorozatban a szappankészítés rejtelmeivel szeretnélek elkalauzolni benneteket. Korábban én is főként rendeltem ezeket az úgynevezett kézműves vagy naturszappanoknak is mondott tisztálkodószereket. Főként az ekcémával küzdő gyermekeim miatt, közülük is inkább a fiam volt az, akinek nagyon jó hatású volt ez a szappan. Akkor azt gondoltam, hogy én is szeretnék egy ilyet csinálni, és teljesen önszorgalomból a netről tanultam meg a szappankészítés fortéjait. Miután megcsináltam az első szappanomat, annyira lelkes lettem tőle, hogy nem tudtam abba hagyni a szappankészítést. Nagyon tetszik most is, és most már próbálom a saját receptjeimet is csinálni. Hogy ezeket a szappanokat kizárólag a családom részére gyártom, néha-néha ajándékba a barátoknak. No, és akkor most eljutottunk oda, hogy szeretném nektek bemutatni, hogy milyen eszközöket használok a szappangyártáshoz. Az első és a legfontosabb szappankészítő kellékünk a szappankiöntő forma. Itt szeretném elmondani nektek, hogy ebben a hobbimban nagyon nagy segítségemre volt a férjem, mert ő volt az, aki megalkotta az első szappankiöntő formámat, amit mind a mai napig használtam. Ez a forma már vadúj, ezzel 2 éve szappanozom, ezért a gyermekeim úgy döntöttek, hogy ajándékba kapok tőlük egy szappankiöntő formát. Ezt a fiacskámtól kaptam. Valamint egy fém lábos az olajak felhevítéséhez, a keverőtál, a mérleg, a hőmérő, a lógoldóedény, műanyag edények a színekhez, színek kikeveréséhez, természetesen a hozzávaló kanalakkal, és ebből annyi mennyiség, ahány színű a szappanunk, a színoldó kis poharak a kanalakkal, és ami a legfontosabb, az a botmixer. És mivel marológgal dolgozunk, ezért egy minimális védőfelszerelés, egy védőszemüveg és egy pár gumikesztyű. Íme a recept. Hogy ez hogy készül, azt majd a következő videómban szeretném elmondani nektek. Mivel nekem fa szappankiöntő formám van, ezért én mindig sütőpapírral bélelem ki. A sütőpapírból a szilikonos a nagyon jó, mert azzal jön ki könnyen a szappan. Van egy sablonom hozzá, amit a férjem készített, és ezzel sokkal egyszerűbb az életem, mert nem kell mindig nekem kimérnem. Meghosszabbítjuk a vonalakat, ezt fogjuk lehajtani a kiöntő formánk oldalára, és én gumival szoktam megfogatni, és most kivágjuk. Na, miután végeztem a kivágással, akkor ugye egy ilyen formát kapunk, és hogy ezt könnyen bele tudjuk tenni a dobozba, ezért itt lehajtjuk az éleket egyik felén, másik felén, és most beletesszük a formába. És ezt a részét legumizom. A recept alapján kimérem a hozzávalókat, természetesen először a szilárd olajokkal kezdjük, mert ezeknek kell előbb megolvadni, aztán a folyékony olajokat. Ezeket majd felhevítjük 50 fokig. Tehát kell nekünk a kókuszolajból 200 g. Kimérjük a kókuszolajat. A receptet már megnézhetitek kiírva a videóba. Azt megígérte a férjem, hogy ráteszi. Aztán jön a
se a vaj. Se a vaj is megvolt. Kakaóvajból kell 100 g. És hozzátesszük. Miközben ezek a szilárd olajak olvadoznak, kimérem a folyékonyakat is. Napraforgó olajból 250 g kell. Aztán olívaolajból csak 120 kell. Lenullázunk mérlegünket, és kimérünk 120-at. Citrus olajból 50, megint lenullázzuk, és 30. Jó, közben már majdnem felolvadt az olajunk. Jó, a szilárd olajok. No, ilyenkor szoktam hozzátenni a többi folyékony olajat. Megnézzük azért a hőmérsékletét, hogy elérte az 50 fokot. Kapcsoljuk a hőmérőnket. 34. Ajajaj, még több is. Látjátok? Most ezt levesszük, félretesszük, és hagyjuk kihűlni. Közben elkészítjük a lúgot is. Jó? A lúgot én azt mindig bele szoktam ide a mosogatóba tenni, biztos, ami biztos. No, ilyenkor veszem fel a védőszemüveget is, és kimérem a lúg mennyiségét. A víznek 333-nak kell lennie. Nullázzuk, és beleöntjük a desztillált vizet. Így meg vagyunk. Jól szellőző helységben nyitott ablaknál csináljuk. És hozzákeverjük a lúghoz. A lúgot a vízhez. Mindig így kell, soha nem fordítva. Ez az oldalt, ez 8-90 fokig fel szokott melegedni. Úgyhogy nagyon óvatosan kell vele bánni. Jól el kell keverni, fontos, hogy mindenképpen feloldódjon benne a lúg. És most itt hagyjuk hűlni. Amíg az olaj és a lúg hűl, ilyenkor szoktam összekeverni a színeket, illetve nem össze, hanem ki. Mivel most mikaport használok, ezért desztillált vízzel fogom feloldani. Mivel csoki narancs szappan csinálok, illatút, ezért a színt is próbálom olyanná tenni. A mikapor ásványi por, teljesen természetes, mint minden, ami ebben a szappanban van. Most egy kis boronz színű mikka következik. Jó, és a harmadik ásványunk, a titándioxid, az is teljesen természetes ásvány.
Még amit ki szoktam mérni ilyenkor, az az illatanyag. Mint mondtam, csoki narancs illat lesz. 1,3 kg masszához 12 ml illatot adunk. No, akkor megnézzük, hogy hány fok. Jó, 40 fokos. Megnézzük akkor a rúgot is. Megkeverjük, megnézzük. Jó, ez is 40 fok. No, hát akkor elérkezett az idő, hogy összeöntsük a két anyagot, ahogy az előbb is mondtam. Ehhez használjuk a botmixert. A szappanosodás meggyorsítására. Mindig a rúgot öntjük most ide az olajokhoz. Jó, hozzáöntöttük akkor. Még elég is, hogy tudjuk formázni a szappanunkat. Jó. Kiadagoljuk a színeket. Másikat is. Jó. És narancsárga lesz a szappanunk alapja. Ebből van a legtöbb most. Jó. Jó, ebből lesz a barna. És végül a fehér. Jó, és most hozzáadjuk az illatanyagot a legtöbbhöz, a nagyhoz. Egy pici botmixer. Itt most tényleg összekeveredett, és jöhetnek bele a színek. Ez egy újfajta technika, most láttam én is, és szeretném kipróbálni. Így még nem csináltam szappant. Jó. És jön be a fehér.
Keverünk rajta egy furványosat. Így. És beleöntjük a szappankiöntőbe. Azért csináljuk, hogy ne maradjanak benne buborékok. Álljon jól össze a massza. Jó. És megmintázzuk. És kész. Mehet a melegedőbe, holnap fölvágjuk. Hát akkor betesszük melegedőbe a szappanunkat, hogy végbe menjenek rajta a kémiai folyamatok, és jó szappanunk legyen. Én szoktam rátenni egy ilyen fát, hogy ne érjen hozzá a takarója. Így. Most már ősz van, hűvösebb, ezért jobban takarjuk. Nyáron kevésbé kell takarni a szappant. És kész, holnap találkozunk. Eltelt 24 óra, és mint mindig nagy izgalommal felszelteljük a szappant, de előbb csomagoljuk ki. Eltávolítom akkor most a sütőpapírt. És az éleket kiszoktam igazítani késsel. Ez a szappanpecsétem, fából van. Nagy büszkeségem, a férjem csinálta nekem, és akkor most ezt belenyomjuk a szappanba. Ezzel elkészült csokinarancs szappanunk bekerült a sötét, jól szellőző szekrény mélyére. 4 hétig fogjuk most várni, hogy mikor lesz kész. Ez akkor történik meg, amikor a pH szintje eléri azt az értéket, amikor már tudjuk tisztálkodásra használni. Köszönöm a figyelmeteket, várlak benneteket a legközelebbi videóban is. Sziasztok!